Sziasztok! Szeretnék pár szót szólni az éjgyomóra elfogyasztott kávéról. Mivel rengeteg embernek a napja kávéval kezdődik, és ahogy sokan felkelnek egyből a kávé után nyúlnak, ezért gondoltam, hogy érdemes pár szót szólni ezzel a témával kapcsolatban. Főleg akkor, hogyha valaki jobban oda szeretne kicsit figyelni az egészségére, és úgymond egészséges életmódot szeretne folytatni, akkor abban az esetben nem lehet csak úgy elsiklani ez mellett a téma mellett szó nélkül, főleg azért, mert ez sokkal-sokkal fontosabb annál, mint ahogy ezt sokan gondolnák. De nem szeretnék senkit lebeszélni a kávézásról, ez mindenkinek a saját döntése, hogy kávézik vagy nem. Viszont annyit hozzá tudok fűzni, hogy a kávé koffein tartalmaz, és a koffein úgymond függőséget okozhat, főleg bizonyos embereknél. Nem mindenkinél, de előfordulhat, és ez miatt van az, hogy egyeseknek nehéz lemondani a kávéról, még akkor is, hogyha ők leszeretnének mondani a kávézásról. Na de nem is ez a lényeg. A lényeg az, hogy az éjgyomóra elfogyasztott kávé negatívan hathat a szervezetre, különösen a gyomóra és az emésztőrendszerre. Mivel a kávé koffein tartalmaz, a koffein irritálhatja a bél nyálkahártyáját, így az éjgyomóra elfogyasztott kávé úgymond fokozza a gyomorsav termelést, gyomorégést, refluxot és egyéb emésztési problémákat okozhat, különösen azoknál, akik hajlamosak ezekre a panaszokra. De nem csak ennyi a probléma, mivel a koffein úgymond megemeli a pulzusszámot, ezáltal negatívan hathat az idegrendszerre is. És ezért van az, hogy sokaknál szorongást okozhat, ingerlékenységet, és bizonyos emberek úgymond szorongósabbak, ingerlékenyebbek, idegesebbek lesznek a kávézás után, mint úgy általában. Ez mellett a kávé fokozza az epetermelést, ami a túlzott gyomorsav mellett megint nem tesz jól a szervezetnek, mivel a fokozott epetermelés úgymond súlyosbíthatja a reflux tüneteit azoknál, akiknél már például refluxos problémák is vannak. De az éjgyomóra elfogyasztott kávé az hosszú távon epekőképző hatású is, és akár epekővesedést is okozhat. Szintén az éjgyomóra elfogyasztott kávé negatívan hathat a vércukorszintre is. Ez megint csak egy probléma. Persze hosszú távon értendő ez mind. Mit tudnék ajánlani? Ha valaki például kávézik, akkor ne éjgyomóra kávézzon, hanem felkel, reggel kezdje a napot mondjuk egy jó pohár vízzel, utána reggelizzen egy jót, és utána kávézzon. Sokkal egészségesebb ez, mint hogyha például éjgyomóra kávézna, és így nem tesz olyan rosszat a szervezetének se. Persze sokan mondják, hogy vannak kávénak jótékony hatásai is, biztos, hogy van, nem is vitatom én ezt, de én most úgymond a kávénak a negatív hatásairól szerettem volna ezzel a videóval beszélni, mert sokan ezt nem tudják, vagy esetleg tévhitben vannak ezekkel a dolgokkal kapcsolatban. Szóval a lényeg, hogyha ugye még egyszer, hogyha iszol egy pohár vizet, reggelizel, és utána kávézol, akkor már sokkal jobb a helyzet. A legfontosabb, hogyha az ember felkel, a szervezetnek elsősorban vízre van szüksége, utána meg táplálékra. És ha már valaki tényleg kávézni akar, akkor utána lehet kávézni, de a vízivás fontosságáról és a reggeli fontosságáról majd szeretnék beszélni ilyen következő videóimban, mert ezek olyan dolgok, amik külön témát érdemelnek, és sokat tévhit a reggeli körül is, amit sokan nem tudnak, vagy úgymond nincsenek tisztában, hogy esetleg mit érdemes reggelizni, vagy mit nem, vagy mi a legjobb reggelire, vagy ilyenek. A másik dolog a vízivással kapcsolatban is sokan nem tudják, hogy
esetleg mennyit érdemes, vagy nem biztosak benne, hogy esetleg mennyit érdemes fogyasztani, mennyit nem érdemes fogyasztani, hogyan fogyasszon vizet, mikor, mennyit, mikor ne esetleg. Szóval ezek egy külön témát érdemelnek ezek a dolgok. Fogok is akkor nektek erről beszélni a következő videóimban. Amit még szeretnék mondani, iratkozzatok fel a csatornámra, akkor kommenteljetek, írjátok meg kommentbe, hogy milyen témákról szeretnétek hallani még, mire vagytok kíváncsiak, nektek mi a tapasztalatotok ezzel a térrel kapcsolatban, és esetleg, hogyha kávéztatok, és abba hagytátok, hogy sikerült nektek, hogy nem, vagy hogyha nem sikerült, akkor hogyan próbáltátok meg, és mindent ezzel kapcsolatban, ami eszetekbe jut. Továbbá lájkoljátok a videót, hogyha tetszett, és találkozunk a következő videóban. Addig is vigyázzatok magatokra, és további szép napot mindenkinek, üdvözlettel és tisztelettel, sziasztok!